Most a Focus CMS bemutatását csupán audio formában folytatom, itt a természetben sétálva, és ha már a természetnél, a természetességnél tartunk, akkor kiemelném azt is, hogy az egész rendszernek a működése admin oldalról is elsősorban úgy van megtervezve és kialakítva, hogy ez a lehető legtermészetesebb módon kézreálló működéssel legyen használható, nem csak asztali számítógépen vagy laptopon, hanem természetesen mobil optimalizált formában, tableten vagy okostelefonon is. Tehát az összes jelenlegi funkció, beleértve a képkezelés, fájlkezelés, albumkezelés és létrehozás mind tökéletesen, teljes értékkel létrehozható okostelefonról is, egyszerű böngészőben. Tehát ha tartalom létrehozásról vagy módosításról van szó, akkor abban is teljes szabadság biztosított. Nos, az egész megalkotásának, megtervezésének és létrehozásának, illetve használatának alappillérét jelöli, mint minden rendszerben, a tartalomszerkesztő rész. A Focus CMS, mint a neve is mutatja, azt igyekszik segíteni optikailag is és működésében is, hogy a tartalomkészítése közben arra az alaptevékenységre tudjunk a leginkább fókuszálni úgy, hogy az ergonomikus módon is biztosítva legyen, és ne legyenek különböző kényelmetlenségek annak használatában. Nos, a bázisa minden ilyen rendszernek a tartalom, illetve szövegszerkesztő modul, amely sok esetben a TinyMCE nevű projekttel van megvalósítva, esetlegesen egy-két saját modullal kiegészítve. Nos, a CK editor hasonló mód lehetőséget teremt sok mindenre, de mindegyik esetében fölmerülnek különböző olyan licenszkérdések is, amelyek nem biztos, hogy jól illeszkednének ebbe az MIT licenszel ellátott projektbe. A másik, hogy szerettem volna rendkívül könnyed és mégis jól, stabilan használható működést létrehozni, és rengeteg tervezés és tesztelés után úgy döntöttem, hogy hanyagolom az efféle szerkesztő JavaScript és egyéb kódbázisok használatát, amelyet külső forrásból integrálnék bele, és létrehozok egy saját szerkesztő felületet. Nos, itt alapvetően mit is kell érteni? Hát azt, hogy a Markdown kód formázás, amely rendkívül elterjedt és népszerű, tökéletesen illeszkedik az én igényeimhez, rendkívül megszerettem, és több oldalról megközelítve is rengeteg hasznos lehetőséget tartogat. Például egy Markdown formátumot támogató jegyzettömb vagy szövegszerkesztő alkalmazással már az ember elkezdheti a szövegszerkesztési munkát, amit könnyedén átilleszthet a webes felületre. Továbbá, mivel a Markdown is egyfajta kódszerű működés, így ez szépen együtt tud működni a szerkesztőben használatos, általam létrehozott WordPressből is ismert, vagy ahhoz hasonló rövid kódokkal, amellyel ki vannak egészítve az alapfunkciók. Nos, természetesen mindezt majd képernyőfelvétel videó keretében fogom bemutatni. Most egyelőre maradjunk az elméletnél, próbáld meg egy kicsit velem haladva elképzelni ezt az egészet. Ahhoz, hogy
egy általános blogot, weboldalt tudjunk üzemeltetni, elengedhetetlen funkcionalitás, amely esetében a legtöbb tartalomkezelő el szokott vérezni, az a média támogatás, vagyis képek beillesztése, illetve képalbumok létrehozása, képnézegető alkalmazásával frontoldalon. Természetesen a különböző rendszerek bővíthetőek, de mindegyiknek megvan a maga működése. Talán a WordPress-é az egyik legkiforrottabb, de ott is előfordulnak például olyan hibák, hogy egy 600x600 pixeles kép valamiért nem jól generálódott, és nagyon nehéz megoldani, hogy jól működjön. Stb. A lényeg, hogy a szerkesztő alapvetően egy textarea, HTML elem, amely ki van egészítve különböző funkciókkal. De hogy is valósítható meg az, hogy egy képalbum rövid kódot mégse kézzel kelljen beleírni a tartalomba, mert nyilvánvalóan az nem ergonomikus, nem korszerű. Hát létrehoztam egy olyan működést, hogy a saját médiakezelő rendszerem, amely modálablakban fut, az képes beilleszteni nyilvánvalóan a rövid kódot, mégpedig oda, ahol éppen aktuálisan a kurzor van a szerkesztőbe. Ehhez, hogy módosítható legyen, szükséges még további kreatív funkció, amelyet úgy valósítottam meg, hogy a Ctrl-t nyomva tartva balegérgombbal rákattintunk a rövid kódra, így a háttérben JavaScript értelmezi a kurzor aktuális pozíciója alapján abban a sorban lévő rövid kódot, majd annak értékét alapján meghívja a vonatkozó képeket, és így már is lehetőség nyílik arra, hogy a rövid kódot módosítsuk, majd a módosított képalbumnál a frissítés gombra kattintva ez a rövid kód a szerkesztőben átírásra kerül, tehát kézzel semmilyen ID-t nem kell beírni. Ez az egész lehetővé teszi a könnyed, de mégis hatékony munkát. Továbbá a fájlkezelésről szeretnék még egy kicsit beszélni ebben a videóban, ami megint hiánypótló működéssel bír. A képek, illetve egyéb fájlok feltöltése során a fájlok eredeti neve egy UID generált karaktersorozatra van kicserélve, természetesen a kiterjesztést megtartva, legenerálódnak a különböző definiált képméretek, kicsi, közepes, nagy, és természetesen ennek megfelelően az adatbázisban a megfelelő táblában letárolásra kerülnek a kép eredeti adatai, eredeti fájlnév lesz az alapértelmezett képnév mondjuk, és különböző leíró metaadatok is, mint a kép méretei és kiterjesztés, fájltípus mind tárolásra kerül, amely segíti a további működést a rendszer használata során. Hiszen a képméretek letárolásával egyéb HTML tagek definiálhatóak automatizáltan, amely kereső optimalizálás szempontjából rendkívül nagy előnyt jelent. És természetesen megspórolja nekünk a kézzel való egyéb adatoknak a beírkálását. Ennél sokkal szemléletesebb lesz természetesen a képernyő videós formátum. Ebben a videóban elég is ennyi.